a szobában lakik itt bent. Lám csak jó az Isten jó, tehát hogy fölvitte a Ken dolgát. Itt szaladgál föl és alá, míg a ládára is felszáll. Eszébe jut, kotkotácsol, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendermagban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán tyúkanyó, hát jól megbecsülje Ken magát. Iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morsa kutyánk, hegyez füled, hadd beszélek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy morzsa, kedvet ne kapja tyúkhúsra. Élj a tyúkkal barátságba, anyám egyetlen jószága.